Holnap jönnek anyukámék. Anyukám, a húgom és a nagymamám még soha nem repült repülővel. És most először fog felszállni, hogy meglátogassam, megnézze, hogy hol lakom, meg ilyenek. Nagyon várom. Addig még rengeteg teendőnk van ma. Egyrészt el kell mennem masszázsra, ami jó meg rossz, nagyon fájok, úgyhogy fájni fog ez is, de jó lesz később. Frumfrumri. Aztán takarítunk nagyon sokat, tehát öltöttem az egész lakást. Ami szerencsére megtörtént, de semmit nem videóztam belőle, azon az egy lifehacken kívül, hogy a kiskukáknak a kivétele ne számítson egy ilyen feladatnak. Hogyha egy csomó zacskót így benne hagysz, akkor utána csak ki kell szedni, és a következő már ott is lesz. Easy peasy. Anyuci és Betty innentől nem nézhetitek a videót. Tekerjetek el, létszik, köszi, puszi! Miután megágyaztam és előkészültem mindenki érkezésére, szaladtunk bevásárolni, és csinálunk egy sajttortát, aminek lesz egy karamell rétege, és a tetejére egy mangós, passionfruitos ilyen ragut fogunk tenni, és ez a 3-as kombó az ilyen nagy kedvenc mindenkinél, mármint külön-külön, de szerintem egyben is nagyon finom lesz. Úgyhogy ez lesz a welcome sütike, vacsorára pedig azt az ázsiai leves fogom elkészíteni, aminek ígértem a receptjét, úgyhogy holnap felveszem és megmutatom majd. De holnap még dolgozni is megyünk. Nem dolgoznék vasárnap, csak elkezdtünk egy hátprojektet, és nem tudtam neki időpontot adni. Igazából február előtt így egyáltalán, ezért inkább bemegyek és fejezzük be. Úgyhogy itt ilyen 9 körül már el is kezdtem a kis ágyba való készülődést, gyújtottam egy gyertyát a kedvenc illóolajom társaságában. Olvastam és kuckóztunk Onyx-tal. Alig várom a holnapot!